Színésznő vagyok. Sok-sok szerep van mögöttem, és most mégis elszorult szívvel, akadó lélegzettel állok itt. Mert először történik meg velem, hogy nem színházban a mások élményeit és szavait közvetítem, ami tulajdonképpen egy színésznő feladata, hanem a saját élményeimet a saját szavaimmal próbálom átadni önöknek. Legelőször is kérni szeretnék önöktől valamit. Én azt kérném, ha lehet, vessenek le most magukról minden cinizmust és gőgöt, és hallgassák meg az én szerény dadogásomat szeretettel. Mert én most őszintén szeretnék beszélni. Olyan őszintén, ahogy talán életemben nem beszéltem. Olyan őszintén, mint ahogy a füvek és a fák, a hegyek és a madarak beszélnek, akik között közel egy hetet éltem. Igen, és hoztam valamit a hegyekből. Hazahoztam a hitemet, mint egy nagy, jószagú, meleg kenyeret. Most szeretném, úgy, de úgy szeretném széjjel osztani. A hitemet, hogy érdemes élni, de érdemes meghalni is, mert csodálatos törvények igazítják mindnyájunk lépéseit, és a halál nem pont az életünk mondatának végén, legfeljebb pontos vessző, ami után újabb mondat következik. És elhoztam a meggyőződésemet, hogy van egy nagyon nagy törvény, ami így szól. Semmi, ami történik veled, benned vagy körülötted, nem véletlen, hanem minden tetted és gondolatod megtermi a következményét, és ezért bármi jó vagy rossz történik az életedben, annak előidézője csak is te vagy. És hogyha értetlenül állsz szemben valami történéssel, valami méltatlansággal, szenvedéssel, vagy akár magával a halállal is, légy meggyőződve róla, hogy feltétlenül megérdemelted, mert okozóját, a törvény ellenes tettet te követted el, még akkor is, ha most már nem emlékszel rá. És elhoztam a legnagyobb törvényt, a törvények királyát, amiben minden benne van, ami mindent betölt és mindent éltet, ami mindennek a megoldása, célja és értelme. Elhoztam a szeretetet. Itt lakik bennem, benned, mindnyájukban. A füvekben, a fákban, a virágok illatában és a kutyát szemében, a kavicsokban, a hegyekben, a csillagokban és a méhekben, a búzádra hulló esőben és a gyermekedre hulló könyvben, az igazi dalban, az igazi csókban, mindenben, ami van, amit látsz és amit csak sejtesz, mindenben a szeretet él, mert a szeretet az Isten. Szinte most látom egyesek arcán a gúnyos és fülényes mosolyt. Szegény teremtés, gondolják, milyen naív és megszállott a hitével. Látom a másik megránduló vállát, amit lerázza magáról a képtelennek és számára szinte már nevetségesnek hangzó elavult szót. Isten. Látom a harmadik ökölbe szoruló kezét, haragosan ránduló száját, amint fenyegetően dünnyögi. Istent mernek emlegetni nekem? Nekem, aki annyi szörnyű kínon és megaláztatáson mentem át? Hát hol van az az Isten, aki eltűrte ezt a pokoli sok szenvedést és halált? De látom azt a néhány kifényesedő szemet és kisimuló arcot is, akik a saját lelkük hangját hallják visszhangozni, amikor elsóhajtom a szót. Isten. Látom mind a négyfajta embert. A gőgösöket, a bosszúállókat, a kételkedőket és a hívőket. Jól látom őket, mert vándorlásom alatt sokszor találkoztam mindegyikükkel. Akkor hallgattam, kérdeztem, figyeltem őket, és most megpróbálok felelni. Most. Igen, most, amikor úgy érzed és úgy látod, hogy eltűnt a szeretet a földről. Mert eltűnt mellőlünk a sok szeretet forrás és szeretet mankó. Eltűnt az anyánk, az apánk, a gyermekünk, eltűnt a szerelmünk, eltűnt a barátunk, és árván és önzően sírunk a szeretet után. És tudod-e, hogy mi az értelme ennek a nagy árvaságnak? Éhessé,
és szomjassá tett bennünket az Isten a szeretetre. Azért vett el körülöttünk minden szeretet forrást, hogy szomjas kínunkban végre, önmagunkban próbáljunk meg kutatni utána. És ekkor ébredünk rá a legnagyobb titokra, hogy a szeretet, mint maga földben, bennünk alszik. De csak akkor ébred és csak akkor éltet, ha önzetlenül tovább adjuk másnak. Mert az önző, befelé irányuló szeretet, az önszeretet nem csak kifelé pusztít, pusztít befelé is, elpusztít végül téged is. De az önzetlen, kifelé irányuló szeretet épít és éltet másokat és magadat egyaránt. Boldog akarsz lenni? Először is kezd el magadat újjáteremteni. Lépésről lépésre haladj befelé, és tégláról téglára bontsd le magadban az önzés falát. Mert a szeretet első törvénye így szól. A szeretetet adni kell, csak akkor kaphatjuk. És minél többet adsz belőle, annál több lesz neked magadnak. Mert az önzetlen szeretet kimeríthetetlen forrásból táplálkozik. A világot éltető, mozgató, fenntartó isteni szeretetből. És mikor adsz valamit, pénzt, ruhát, munkát, mosolyt, vagy akár csak egy simogatást, akkor láthatatlan sugarak kapcsolnak össze ezzel a legfőbb forrással, és te csak mint közvetítő, összekötő vezeték felfogod, és tovább adod az életnek vizét, ami soha el nem apad, és ami a szeretet. Hihetetlen, elképzelhetetlen erő az önzetlen szeretet. Csak megmozdul benned, és már is megváltozik körülötted a levegő. Megváltozol elsősorban te magad. Letörli arcadról a keserű vonást, kisimítja szemed alul a ráncokat, belelop a szemedbe valami furcsa derűt, amitől fényleni kezd az arcod is, fényleni kezd az egész lényed is. Újjáépíti az egész testedet, valóságosan új embert épít belőled. Jó étvágyat ad és nyugodt álmot, igazi békét ad és igazi örömet. Úgy nevetni és nevettetni senki sem tud, mint akiben felébredt a szeretet. Mert az igazi színház is tulajdonképpen szeretetadás, vigasztalás és örömet okozás. És tudod-e, hogy az élő szeretet megváltoztatja körülötted az embereket is? Mert az is a szeretet törvénye, hogy akinek egyszer szeretetet adtál, az előbb vagy utóbb kénytelen azt továbbadni. De vigyázz, nem neked adja vissza, hanem valaki másnak. Hiszen éppen az a szép, hogy egy kevés élő szeretet végtelen láncolatát indítja el a szeretet átadásának, és egyszer valahonnan, valakitől, amikor a legnagyobb szükséged van rá, megnövekedett formában szépen visszakerül hozzád. Amire vágyottál, elébet hozzák. Akit elvesztettél, újra megtalálod. Mert megtalálod anyád simogatását egy idegen asszony kezében. Elhozhatja neked eltűnt kedveset csókját egy idegen csókja, és megvigasztalódhatsz egy idegen gyermek mosolyától is. De csak akkor, ha adtál valaha valakinek valamit olyan szeretettel, mintha valóságos anyád, valóságos fiad, valóságos kedvesed lenne. És tudjátok-e, hogy aki szeretetben él, annak többet soha semmitől nem kell már félnie. Nem kell töprengenie, hogy jól csinált-e valamit vagy sem, mert nem ő cselekszik már, hanem a szeretet cselekszik ő benne. Annak a lábát puha kezek fogják és szépen igazítják. Ne ide lép, nézd csak, inkább ide, így jobb. És hogyha elhomályosodik előtte az út, kis jelek és csodák gyúlnak ki a sötétben, és világítanak a léptei előtt. Hívjuk hát, hogy jöjjön ide hozzánk, hajoljon ide hozzánk, simogassa le rólunk a közönyt, a gőgöt. Nyissa ki a szívünk rozsdás ajtaját, lépjen be, és maradjon bennünk, mert nincsen nagyobb hatalom, és nincsen nagyobb erő, mint a szeretet, mert a szeretet az Isten.